Williams Televízió. Üllői híreinkkel folytatjuk a híradót. Megkezdte a fenntartási, karbantartási feladatok végrehajtását az Üllői Városüzemeltető és Fejlesztő Kft. A tavaszi munkák során karbantartják az utakat, megszüntetik a kátyukat és felújítják a városi intézményeket, így a bölcsödét, a könyvtárat és a polgármesteri hivatalt is. A gondozási karbantartási feladatokról a cég ügyvezetője tájékoztatott. Tavasztól őszig folyamatosan vágjuk a közterületeken a füvet közmunkásokkal, illetve saját emberekkel. Elkészült április hónapban teljes Üllő városának az úthálózatra vonatkozó kátyú felmérése. Májusban tervezük a kátyúknak a megszüntetési munkálatait is elindítani. És a játszóterek tartoznak még ide, minden év elején tavasszal ezeket is rendbe rakjuk, felújítjuk, karbantartjuk, és így az egész nyár folyamán megfelelően tudják szolgálni az ifjúságot. És ugyancsak elkészült az intézményekkel kapcsolatos terv is, itt mikor látnak neki a munkálatokhoz? Ezeket is már elkezdtük, egész évre szétosztottuk az iskolára, óvodákra, bölcsödére, könyvtára, hivatalra, tehát az összes intézményére Üllőnek azokat a munkálatokat, amiket kisebb-nagyobb volumenben össze kell hangolni egymással. Itt a festésektől kezdve a különböző felújításokig mindent végzünk, és április hónapban ezeket is elkezdtük már, most már a külső munkákat is tudjuk végezni. Hát akkor ez nem csak az állagmegóvást jelenti, hanem egyfajta modernizációt is? Igen, mindig költségkeretekhez mérten, amire lehetőség van, kisebb fejlesztések is belekerülnek ezekbe a munkálatokba. Lehet, hogy csak éppen egy szaletli az adott intézmény udvarán, vagy egy kerékpártároló kialakítása, de mindig vannak ilyenek is a feladatok között, igen. Meddig tartanak ezek a feladatok, munkálatok? Hát ez a nyár végéig elhúzódik, különös tekintettel az iskolában, illetve az óvodákban, bölcsödében, ahol is nagyon sok olyan munka van, amit csak kifejezetten a nyári leállás alatt, tehát amikor ott nincsen tanítás vagy oktatás, akkor lehet végezni.